Sziasztok! Most egy rendhagyó videóval készültem, ami már napok óta bennem van. Úgy látszik, hogy ez most nyilvánul meg. Mert hogy idáig a videóimban a szeretetről, annak rámutatásáról beszéltem, de valójában szavak szintjén történő szeretetről való beszélés nem ad végérvényes kielégülést az ember lelkének. Ezért fontos az, hogyha ezt gyakorlatban éljük, és most szeretnélek egy olyan végtelen térbe belevezetni, ami mondjuk ki, te vagy az az önvalóság, ami gyakorlatilag feltétel nélküli. Minden benne van, de senkit nem találsz benne. Nincs benne hiány, nem ragaszkodik semmihez, nem ismeri a szomorúságot, és nem akar boldog lenni. Ez a valódi éned, a feltétel nélküli végtelen éned, ami nem is én, talán egy éntelen énnek lehetne hívni, de ezek is csak címkék a valósághoz, ami gyakorlatilag belső csenden keresztül nyilvánul meg. Úgyhogy ha van kedved egy befele figyelésre, egy feltétel nélküli végtelen szeretet megélésére, akkor most ez a videó épp neked készült, mert szeretném, hogyha megélnéd azt, ami minden embernek hiányzik. És most biztosítok ide egy teret, erős teret, aminek csak a hallgatásával fogod érezni, hogy egyre csendesebb, egyre tisztábban fogsz érzékelni, lenyugodni, és a béke utáni csend létállapotait meg tudod élni. Úgyhogy most egy összeolvadásra hívlak, amiben a feltétel nélküli lényed gyakorlati megélése lesz a lényeg. Ha van kedved, akkor tedd magad mellé a telefont, és vegyél 2-3 mély lélegzetet. Minden ingert fújjál ki magadból. Minden benned lévő ingert, legyen bármi is az. Alhasba lélegezzél szádon keresztül, és fújj ki erőteljesen a levegőt. 2-3 lélegzetvételig, majd térjél vissza normál légzésre. Hunyd le a szemecskédet, és figyelj befele, de ne akarj semmit csak figyelni. Egyszerűen csak hunyd le, hogy a külső kiértékelés megszűnjön. Nem kell semmit sem látni, csak lazán, puhán észlelni benned történő folyamatokat, ahogy az elme csendesedni fog számodra érzékelhetővé válni. Ez a végtelenség, ez az időtlenség, ami vagy. Engedd el mindenem. Tudatosan lazítsd el a gyomrodat, a szolárplexusodat, köldök alatti energia erőközpontot. Engedd ki a gátak izmait. Légzésed erőszakmentes legyen.
hanyat fekve vagy, akkor a tenyered felfele vagy befelé nézzen, és arra kérlek, lazítsd el az arcod izmait. Bármilyen hang is szűrődjön be hozzád, engedd meg annak a jelenlétét, nem fontos. Engedd el a hosszú hátizmainak. A lapockák izületeit. Minden izomzatodat. Ha úgy érzed, még van benne kis feszkó, akkor egy nagy, mély levegővétellel engedd ki a fáradt levegőt a szádon keresztül. Figyeld, ahogy csendesedsz el, a tested energiához fog jutni, apró, bizsergő, melegedő érzés lehet bárhol a testen, test körül, test környékén, mert töltődsz fel energiával. Lazítsd el az állkapocs izületeit. Azt úgy tudod, hogy az alsó és a felső fogsort elkülöníted egymástól. Kicsit furcsa, de résnyire megnyílik a szád, és már nem csak az orrodon, hanem a szádon is végy levegőt. Ahogy a tested kívánja, erőszakmentesen, és csak legyél. Ahogy kezdesz megérkezni a pillanatba, úgy oldódnak ki belőled minden olyan feszültségek, izomban lévő feszültségek, érzelmek, amiket lehet eddig nem tudtál tudatosan elengedni, vagy ellenálltál nekik. Teljesen mindegy, mi történik benned, arra kérlek, hogy ne reagálj rájuk. Tehát engedd meg annak a jelenlétét. Ha úgy érzed, még kell egy mély levegőt venni, akkor védj. És már ennyitől is érzed, hogy annyira jó bent lenni. És ne akarsz semmit sem elérni, mert minden történik magától. Figyeld meg, hogy csak ennyitől beállt a harmónia. A tested is nyugodt. És ebben az erős térben, mintha a gondolataid is alább hagytak volna. Bármilyen gondolatod jöjjön, hagyd a jelenlétében meg, de ne kövesd, ne kapaszkodj bele. Hagyd elmenni úgy, ahogy jött. Nem tartozik hozzád. Ellenőrizd le, hogy a gyomrod, a beleid ki vannak engedve. A gátizmai legyenek kiengedve. A szemöldök izmai legyen kiengedve, az arcizom legyen. Nézd meg az állkapcsodat, ki van engedve.
amint ezek ellazulnak, egy automatikus kioldódás történik anélkül, hogy bármire is tudatos lennél. A jó hír az, hogy nem kell mindent érteni, megérteni és értelmezni, anélkül minden feloldódik. És ebben a belső nyugalomban, ahogy közelítünk a tiszta tudat állapotaihoz, egyszerűen minden kitisztul, és aminek kell, az megérkezik információnak. Lehet érezni, hogy a gondolatoktól szakadsz el. Egy enyhe tágulás érzete lehet benned. Minél jobban adod át magad ennek a térnek, ennek az erős térnek, annál könnyebben kapcsolódsz a végtelennel, ami te vagy. Amíg bármi van, ami zavarna önmagadban, figyelmeddel szenzorozd meg, engedd csak lenni, bármi az, ne akard elmulasztani, eltüntetni, legfőképpen elhesegetni. Nem kell ilyeneket csinálni, csak mint egy anya, aki figyeli a gyermekét, csak szemléli, gyönyörűzi, és bármi rosszat is csinál, azt egyszerűen a figyelem által abba hagyja az a gyerek. Ennek a gondolatok is, amint lebukik a gondolat, az elme hirtelen erejét veszti. Mindened el van lazulva, és arra kérlek, élvezd ezt a folyamatot. Sőt, ha idáig csináltad, amit mondtam, akaratlanul is egy belső nyugalom, egy belső önmagától megszülető öröm jön létre. Egy oktalan öröm, amit nem tudsz hova tenni, nem tudsz megfogni. A természeted, a fény természeted világít át a tested. Igazság szerint te vagy ez. Figyelmeddel mindent, amit látsz, mindent, amit érzel, mindent, amit tapasztalsz, arra kérlek, hogy vedd le és helyezd oda, amiben ez történik. Ez a végtelenség, aminek nincs eleje, kezdete, vége. Nincs egy pont benned, nincs középpontja, de felismerhető. Nem érez megbánást.
Nem haragszik senkire. Nem kéri a dicséretet. Nem kell igazolni a boldogságát. Tehát nem akar boldog se lenni. Feltétel nélkül. Amikor ebben vagy, az önvalóval vagy. Ez az eredendő lényed. Ez a természetes állapotod. Élvezd. Ilyenkor vagy igazán önmagaddal. Ebben nem létezik magány. Itt nem jelenthető az se ki, hogy egyedül létben vagy. Itt eltűnsz, mint létező. És maradsz létezés. Én nélkül. Forma nélkül. Minden nélkül. És mégis semmi nem hiányzik. Maradj ebben az állapotban, ameddig jól érzed benne magad. Majd, ha vissza akarsz jönni, akkor óvatosan 2-3 mély lélegzettel majd tedd azt meg, óvatosan majd a kis kezeidet, ujjaidat mozgasd meg, és lélegezd vissza magad a testedbe, és figyeld meg, hogy hogy érzed magad ettől a rövid elmélyüléstől. Szívesen fogadom, bármit is tapasztaltál, hogyha a kommentbe leírod. Hogy mit adott ez neked, vagy éppen mit nem adott, vagy mit vett el.